Az egyes számmal ellátott virágot melyik? Didi. Didi, gyere légy szíves, arra kérünk szépen, mert én már ismerlek, te vagy a Didi. Arra kérlek szépen, hogy ott hátul a zsűri most hallja, mutatkozz már be nekik. Én nem mondd, hogy honnan jöttél, csak azt, hogy milyen Vivien vagy, jó? Vékony Vivien Virág. Jó, és akkor ez lesz még a második legnehezebb dolog, hogy megmondod a költő nevét, akitől a verset választottad ma délutára, és a vers címét. Jó? Ez az egy, tehát a saját neve, a költő neve, és a vers címe. Nehéz lesz? Nem. Én meg el is megyek akkor inni, jó? Sok sikert nektek, szép délután mindenkinek. Móra Ferenc a Csókai Csóka. Csókai Csókának mi jutott eszébe? Föl szeretett volna öltözni fehérbe. Mint a szegény jámbor, hogy ő télen, nyáron, örökkön, örökké feketébe járjon. Ahogy így tűnődik elkén a csóka, arra ballag éppen csalavér a róka. Attól ki a tanácsos, mit kell tenni? Hófehér galambá, hogy kell tenni? Lenni. Nincsen annál könnyebb, neveti a róka. Fürödj meg a hóba, te fekete csóka. Olyan fehér galamb lesz rögtön belőled, hogy még magam se tudom, mit higgyek belőled. Nagy eszű rókának szót hozott a csóka. Nagy vígan leugrik az ágról a hóba. Az óra hegyese látszik ki belőle. Kérdi is a rókát, mit hisz most felőle. Azt hiszem, galamb vagy, csípte meg a róka, és csapott nagy uzsonnát belőle a hóba. Róka csípte csóka, csóka csípte róka, így lett fehér galamb a csókai csóka. Nagy Zoltán kockamese. Kocka világ zárt magába, kocka fejű rémekkel. Kockázatos volt ott lenni, gömb alakú fejemmel. Kocka forma bokrok mögé gyorsan odaugrottam, de gömb alakú fejecskémmel elbújtosni nem tudtam. Mit keresek vajon én itt? Mondtam, sírva fakadtam. És ki kerek könyvpocsolya keletkezett alattam. Megrengett a kocka világ. Hát jól ez hogy lehet? Kocka világ, kocka földjén, kör alak keletkezett. Jött is gyorsan egy kocka rét, és királyához vezetett. Féltem, hogy a kocka király levágatja a fejemet. Mi az, amit te csináltál? Mosolyogva kérdezett, hisz kocka világban eddig csak derékszög létezett. Kör, mondtam én a királynak, törölgetve szememet. Nem gondoltam kockáiknak kört látni, így élvezett. Örülünk, hogy itt vagy köztünk, és barátok lehetünk, szólt a király. Köreiddel megkönnyíted életünk. Így történt, hogy kocka király meghagyta a fejemet, és örömére minden este körtárnyidő lehetett. Vajon Lada, Teodóra, Mentovics Éva, Fürge macska kerestetik. Van nekem 10 000-em, mindent összerárnak, feladtam egy hirdetést a helyi újságnak. Jöhetnek a kis macskák, kapnak is itt kosztot, aki a legfürgébb lesz, betölti a posztot. Lehet az a kis macska, szürke tarka fehér, azt az egyet várom el, ne legyen itt tegér. Szaladtak az egerek, mindent hátrahagyva, mielőtt még idején egy fürge kis macska. Patkós Petra, Kálászló Szilvia, a kis Lajhár Alajos. Lajháréknál nagy az öröm, született egy aranyos, igen bájos, igen ügyes, igen jámbor, igen eszes, gyönyörű szép Lajhár baba, a kis Lajhár Alajos. Ám, hogy telnek napok, hetek, jön a gond is rengeteg, olyan sírós, hangja éles, túl mozgék, hogy néha rémes, súgnak, búgnak a rokonok, jaj de furcsa a gyerek. Orvos legyke, de hiába, nem segít a pirula,
Telnek napok, telnek hetek, nő csak nő, a Lajhár gyerek. Rendes Lajhár már nem lehet, suttogják a faluban. Elmegy napod, nagyot fordul kis Lajhárunk élete. Jön egy cirkusz, befogadják, légtornászként alkalmazzák. Nevét zúgja a közönség, s egyre nő a sikere. Büszke már a Lajhár család, milyen ilyes csömete. Olyan fürge, olyan kecses, csodáljuk ez természetes. Lajháréknál ilyen sikert nem ért el még senki sem. Kovács Barbara, ma rossz leszek, ma rossz leszek. Elhatároztam, senkinek sem köszönök. Az osztályban verekedni fogok. Egy vonalzótán még össze is török. Könyvem, füzetem, elő nem veszem. Ceruzán tollam a padról, földre verem. Pattáson füzetet összefirkálom. Úgy fog majd kinézni, mint egy rémálom. Bugni fogok óra alatt, izegni, mozogni, és hangosan fogok jó sokat csuklani. Hidás óra alatt mindig felállok, mindenbe úgy is belekiabálok. Szünetben szágoldozom a folyosón fölle, papírzsepit tépkedek, és leszórom a földre. A kukát földöntöm, a szemétben turkálok. Lehet, hogy ezek ma sarokban állok, de ma akkor is rossz leszek, olyan rossz, mint soha. Fog majd csodálkozni az egész iskola. Eldugom a szivacsot, lehet majd keresni, hogy fog megelődni a tanító néni. Elviszem a plüssmacimat, mellém ültetem. Vagy ez nem rosszasság? Nem tudom, töröm a fejem. Még sosem voltam rossz, ezért észre sem vesznek. De jó annak a sok nagyon rossz gyereknek. A tanítók folyton beszélgetnek velük. Lefoglalják őket, hogy ne legyen idejük a rosszalkodásra, meg semmi másra. Csak az odafigyelésre és a tanulásra. Az a szörnyű karesz dicséretet, hogy semmi jót nem csinál, csak egyszer szót fogad. Én mindig jó vagyok, ma azért is rossz leszek. Szeressenek engem is úgy, mint egy rossz gyereket. Kántor Hanna vagyok. Kobré József libák libasorban. Három buta kis liba sétálgat a réten. Azt kérdi a legelső, miért vagyunk mi négyen? Akár merre fordulok, jön velem a párom. Szólítgatom, kérdezgetem, de sehol sem találom. Három buta kis liba megy a napsütésben. Megszólal a második, miért nem vagyunk mi négyen? Öten vagyunk, úgy bizony, öten, ahogy látom, mellettem is itt tipek, itt sétál a párom. Három buta kis liba, megáll a réteg, megszólal a harmadik. Ezt magam sem értem. Először négy, aztán öt, én meg hatot látok. Hatan vagyunk, hat liba, megszámolhatjátok. Három buta kis liba, akárhogy is számol, hogy is lehet hat liba három kis libából megfejteni egyszerű. Nem kell tábla kréta, három volt a valódi, s három az árnyéka. Vagyok. Szalai Borbála, boszorkány szombat, égszakadás, földindulás. Mi ez a nagy rikácsolás? Teremtő ég, mennyi banya, zeng az egész banyatanya. Mi történik? Milyen árma? Hova készül a sok bába? Mesebeli vén szipírtyók, orruk hegyén nagy bibircsók, hova mennek? Banyabálba, boszorkányok szombatjára, mind ott lesznek egy rakáson, a szombati banyabálon. Valamennyi vén csorosztja,
Meséljék most otthon hagyva, igyekszik a mulatságra. Boszorkányos tibornyára, kigyalog meg, kiszegéren ág legtöbbjük seprűnyélet. Sebben lobbal berobognak, csorba szájjal vigyorognak, és boszorkányok táncát járva, vigadosok a szót bába. Nagy a lárma, nagy a ricsaj, kánkát jár a legvénebb csaj. Rúgja a port, nem sajnálja, dobverőként jár a lába. Így mulatnak a vén banyák, kakas hangját alig hallják, pedig jön már, jön a reggel, kakas szóra mindjárt felkel. Egy tud a banya tanya. Hazaindul minden banya, kigyalog megy kiszekélen, ám legtöbbjük seprűnyélen. Mikorra a nap felébred, meséljük be, visszatérnek. Nyoma sincs a mulatságnak, boszorkányok szombatjának. Osvát Erzsébet, Zsémben Zsófi ébredésem. Hol az okném? Hol lehet? Megették az egeret. Már mióta keresem, sehol nem lelem. Ó, te bizony, meg vagy végre, felmászottak, mint a szintre. A szifőmre tettem pedig, milyen rosszul viselkedik. Hát a cipőm hol van? Világgá ment nagy titokban. Vagy csak búcskázik velem? Nosa, őt is kereshetem. Megvan, el sem szalad. Itt kuksolni az ágy alatt. Előkerült, de hogyan? Piszkosan és porosan. Jaj, a szoknyám rakott szoknyám, te is szégyent hozol csak rám. A földön van a helyed. Mondd, ki tette ezt veled? A szél fújt le? Vagy ki más? Nem, a szél nem hibás. Még csak be sem surranhatott. Úgy bezárták az ablakot. Szép szalagom, milyen gyűrök. Ilyet többé el nem tűrök. Miért nem mondta nekem senki? A hajamból vegyelek ki. Tűvé tettem szobám, ágyam. Amíg mindent megtaláltam, mit is tegyek, hova legyek? Mennyi gondom van veletek, ti mi hasznák rendetlenek? Kivasalom szalagom, libeg lobog hajamon. Cipőm ragyog, mosolyog rám, leporolom rakott szoknyám. Ennyi munka, alig győzöm, csoda hát, ha zsörtölődöm. Hegyi Szabó Blanka vagyok, és a Szalai Borbál csöcsi verset mondom. Szalai Borbála a csöcsi, nőtt a csöcsi, növekedett, nagy csöcsi bácseperedett. Azt mondta az anyukája, beiratlak iskolába, tanulj fiam, okosodjál, lusta szamár, ne maradjál. Így került az első B-be, csöcsi család csemetéje. Vettek neki könyvet, érkát, kalamárist, tollat, tintát. Táskát is egy szép nagyot, abba mindent belerakott. Reggelente útnak eredt, a nagy fülű csöcsi gyerek. Sietett, hogy idejében ott legyen az első B-ben. Gondatlanul nyargalászva ment mindig az iskolába. Hátán vitte tudományát, a hatalmas teli táskát, mert a csöcsi úgy gondolta, a tudományt abban hordja. Teltek, múltak, napok, hetek, a sok kicsi elsős gyerek az ABC-t megtanulta, már az egyszer egyet fújta, a csöcsi meg minden este könyvét feje alá tette, mert azt hitte, hogy tudománya, így randolol a buksiába. Tudományra így sem ragadt, bizony jó nagy szamár maradt.
Múga Péter Gábor, Zelda Zoltán, az okos kicsit. Illetve a 10-es virágoskát lesz korongatod, és akkor utána felkészült az első sorba, van három gyermek, akinek nincsen száma véletlenül, tudod? Kristó, Moti, felkészülni. Zalán meg. Az első sorba van három gyermek, akinek nincs száma virágoskát. Kristó, felkészülsz? Moti. Boti, jó. Akkor a maradj. De Istán meg felkészül Boti. Jó? Maradj csak az agyon. Zell Zoltán, az okos tücsök. Tücsök, húzz az én nótámat. Zol a margaréta. Azt húz, hogy virág vagyok, és nem sárgaréta. Tücsök, az enyémet húz, piros vipacs mondja. Az enyémet, az enyémet. Kiállt hozzá sorba. Látja már szegény tücsök, hogy a felesem tréfa. A végén még harba kapnak, pikas, margaréta. Ezért át így szól. Nem húzhatom nektek szép virágok. Ha van a hol neve napja, neki muzsikálok. Bíró Hanna vannak vagyok, és az öreg néne őzikéjét fogom elmondani. Fazekas Anna, öreg néne őzikéje. Részlet. Mátra alján falu szélén lakik az én öreg néném. Meleg szívű dolgozik. Tőle tudom ezt a mesét. Őzgidács kösetes utat. Rátévedt az ország útra, megbotlott egy kidőlt fába, elgyörögt a gidalába. Panaszosan sír szegényke, arra ballag öreg néne. Ölbe veszi, megsajnálja, hazaviszi kis házába. Ápolgatja, dédelgeti, feris szénával megeteti, forrásvízzel megtatja, mintha volna édesanyja. Cilicica, potri kutya, mellé bújik a zugolyba. Tanultak őt emberséget, nem bántják a kis vendéget. Gyorsan gyógyul gidalába, elmehetne az őszbágyba. Vidám táncot egyhette, de nincs hozzá való kedve. Barna szeme búj, szabad, csingantával egy szabad. Reggel bíbornak sugara, játszanak a felhők alatt. Esti szellő ködött kerget, dombok lanket üzengetnek. Városajú gyenge hajtás, gyere haza a gidafajtás. Könyvbe lábad az ősz szeme, hely, nagyon is visszamenne. Csak az anyja úgy ne várná, csak a néni ne sajnálná. Éjjel-nappal visszavágyik, hol sejem puha pázsit. Mó, ahol busz ugrabuk rá, tarka mező száz virága, üstes férkét hazavárja. Ahol mókus ugra-bugra, kopács alatt tart a harkály, vígan szól a kapuk hangja, bábot felszorgos hangja. Várja patak, várja szellő, kékék alján futó a szellő, harmad gyöngyös harangvirág, vadárbácskák, őket lilák. Öreg nénem megsiratja, vissza, dehogy mégse tartja. Kiki lakik hazájába, üzertőbe emberházba. Nincsenek tejszínhabot, belőlük esünk csepet. Jó is lenne, ha az égen tejszínfelhők úsznának.
Ha az eső leredne, ki is nyitnám a számát. Tájszínes hűlna le, málnál ése felre, minden gyerek a kis kertben habosepre tehetne. Lózi kételejött, és a törte meg a köldét, meg. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy törpe. Gondolt egyes, elindult a föld körül körbe. Ahogy mendegélt, elfáradt a törpe, s egy vad körtefa alatt lepihent a földre. Tűnődött a törpe, hogy lehet ez? Ekkora fán, ilyen pici körte. Amíg ezen törte, csöppeit a törpe, elalus azt álmodta, dinnyeterem a körtefán, és nem pici körte. Míg aludt a törpe, széltámas, a vad körtefát csúnyán megpörölte, gajját érte törte. S egy pici vad körte, épp az Orr-hegyére kottyant, felébredt a törpe, és akkor átnövetett, hogy könnyét is törölte. Ha dinnye lett volna, és nem pici körte, nem nevetett volna, olyan jót a törpe. Kristófnak van száma? Botinak nincs. Itt Nagy Patrik vagyok. Erdős virág, béci és az égi pékség. Mi ez a nagy vidám kékség? Hogy mi? Egy égi pékség. És ez a kis izé benne? Hát mi lenne? Tarka, barka és finom, épp a kedvenc muffinom. Ott készítik helyben, kigondolják fejben. Aztán ködből jól kigyúrják, vigyáznak, hogy el ne szúrják. Tesznek bele hódarát, megkenik az oldalát. Felhő hátán keresztik, aztán szélnek eresztik. Forró nyári napon készítik, sütik, így készülnek ott a sütik. Esővel így kopogós, attól olyan ropogós. Na jó, de ki a pék? Ez se tudod? Mondd meg, léci, hát a béci. Az volt a kisnál. Volt már 13-as. 13-as volt. Nagy Boton. Kovács Barbara. Borzalmas dolog lehet az iskola. Be kell majd ülni egy kényelmetlen padba. Egész nap ülni kell, csöndben figyelni. Nem tudom, hogy fogom én ezt majd kibírni. Jutka azt mondta, ott nem szabad beszélni, csak akkor, ha kérdez a tanítónéni. Akkor viszont fel kell állni, a táblához kimenni. De minek? Tudok én ülve is beszélni? Úgy hallottam, Dani mondta, én ezt nem láttam. 100 könyvet kell vinnem az iskolatáskámban, meg még füzetet is, legalább 20-at. Az egész táskát inkább vinné el a 20-at. Szomszéd Laci ijeszgetett, majd fekete pontot kapsz.
Na is, majd rajzolok belőle bogarat. A fekete pont lesz a bogárnak a hasa, 6 kis vonal a lábok, és büszkén viszem haza. Néha azt gondolom, az iskolában talán lesz valami jó is, mondjuk néha napján, például az, hogy tanulunk betűket, és majd én olvasom a kedvenc meséimet. De egy út az iskolára már most is lehet tudni, soha többé nem kell majd délután aludni. És igaz, hogy nagyon jó volt az óvoda, emiatt mégiscsak jobb lesz az iskola. Csenge vagyok, mert Tovics Éva a sérült gólya. Fáj a torka a gólyának, neki szállt egy csipkeágnak. A tőkse jól megdötte, így a nyaka be van kötve. Szól a társa, kellett, kellett, kedveselek, mi lett veled? Ne is kérdezz, drága Réka, kuncog rajta minden béka. Meglátják a tartós állat, már messziről hangot állnak. Ételt kíván éhes begyem, sérült gólya ne is egyen. Ne szomorkodj, drága elek, hozok néhány békát neked. Ha lekerül tartós állat, visszaadod majd vasárnap. Juhász Magda, hová lett az ellenőrző? Anyu kérdez, apu fogja, ellenőrzőt hová raktad? Ezt kérdezik napok óta, unalmas már ez a strófa. Nem találom, mondtam bátran. Ott maradt az iskolában, vagy a padban felejtettem, vagy útközben elvesztettem. Hogy a cica vihette el? Próbálkoztam újabb trükkel. Tegnap bebújt a táskámba, mérges is lettem csodára, a lábammal dobbantottam. Ki is ugrott onnan nyomban, ellenőrzöm csak elvitte, ennyi, vajon hová tette? Így sorolom egyre tovább, keresve a rejtély okát. Anyu hallgat, jaj de ciki, tudja, hogy fülentek neki. A szobába apu lépett, vágtam csodálkozó képet, ellenőrzöm ott volt nála. Szőnyeg alatt megtalálta. Na majd elverem a cicát, beírt neked egy szekundát, mondta apu nagy mérgesen, rögtön eltört a mécsesen. Ne verjétek meg a cicát, nem ő adta a szekundát, tanítónénitől kaptam, mert az órá rosszatkodtam. Apu és az anyu neve, örülök, hogy jó a szíved, ne félj, nem bántjuk a cicát, de kijavítsd a szekundát. Nem tudom. Égre, földre, vízre szállnak, nádba bújnak, nem tudom. Mennyi fényes szép madár, Isten áldjon kisfugom. Merre mennek, meg tudom. Fára mászom, vídben úszom, nádbugáját széthúzom. Jaj, ne menj el, miért beszéltem? Megfázol az őszi célben, meg sem fázom, meg sem érzem. Megtudom, hogy merre száll, megtudom, és ha bírom, elmesélem. Takár Zalán, Juhász Magda, fürödni kell. Órán kalig ütött hetet, anyu már is sürgetni kezd. Fürödni kell, aztán ágyba, holnap mész az iskolába. Aludni kell, ezt megértem, de fürödni minek nékem?
holnap úgyis piszkos leszek, anyu ebből mégsem enged. A játéknak vége mára, dugnak már is be a kádba. Hideg a víz, most meg meleg, szappan csípja szememet. Kiabálnék, van már jogom, de félek, hogy jön a pofon. Itt a kiszék, lép csak ide, hürgén töröl anyu keze. Aztán felvesz a hátára, így indulunk a szobába. A nyakába kapaszkodok, közben egyre mondogatom, hogy fürödni felesleges, holnap úgyis piszkos leszek. Elfogyott. Igen, csak végén terserül van, egy kicsit legyetek már tőlem, és tiszteljük meg egymást annyiban, hogy egymás versenyt, jó? Szépen kicsit így nehezre volt találnak el, hogy hol tudok ezt ezek ott előtt. Nagy emese Dorottya, Markó Béla Szamóca. Ittől piros a Szamóca, egyet vörösebb. Nem. Markó Béla Szamóca, gyűtött piros a szamóca, egyre vörösebb az orra, ott ül a kertünk végében, sobán szólni sem tud mérgében. Folyton folyvás, csak kérdezem, miért haragszol édesem? Hiszen mi téged szeretünk, és egy kettőre megeszünk. Hát éppen ez az én bajom, ne szeressetek oly nagyon. Ha arra jó a szeretet, hogy még egyetek engem. Bartos Erika, nem akarok felkelni, még ilyen korán reggel. Nem akarok piros menni, kérlek, hogy a tegyed. Nem akarok fésölködni. Ne húzz meg a helyet. Nem akarok cipőt venni, nem látom a párját. Nem akarom cipelni a hátamon a táskát. Nem akarok tornazsákot, nem bírok el ennyit. Nem akarok semmit. Ez dolgom. Köszönjük szépen! Most a lábám Bak Robert, nem vagyok én rossz gyerek, de volt. De előfordult egyszer, térdemre, könyökömre, került egy kis kötszer. Nem szólt senki, a görkori beszélés is lehet, míg jó, hogy a seb tapad, jól elrejti a sebet. Nem vagyok én az gyerek, de volt már olyan eset, véletlen egy ablakon a bőrpocin beesett. Ezért kedves szomszédaim majd ott szívbajt kaptak, volt ugyanis egy kis Bibi, csukva volt az ablak. Nem vagyok én az gyerek, de volt már olyan eset, de volt pár fura tettem, a suliban egyik székre egy rajzfogát tettem. Volt néhány hét, mire előtt a viharnak szele, mert ugyanis a rajzfogba tanár ült bele. Nem vagyok én rossz gyerek, de nem kevés kikorról rosszat, aki ezek után rólam rosszat gondol. Nagy Kristóf vagyok,
Nackfi János Emil denevért szeretne. Kistesók, most nem azért, de Emil akar egy denevért. Ez így van, és nem máshogyan van. Emil denevért akar. Ez szokatlan. Igazi, olyat, amelyik nappal aluszik, szárnyas, fogas, karmos, körmös, gombszeme van, este röbdös, fejjel lefelé szunyál, ultrahangon ordibál. Kicsi, tudod, hogy nem lehet, de Emil tudja, hogy lehet. Akar egy szép bőregedet. Mondd meg, miért nem lehet? Tessék, nincsen talán mivel etessék? Jaj, hát, mert a denevérek lakásokban sosem élnek, inkább csak kis barlangokban. Szerinted hány barlangunk van? Emil sűrűn pislog, fejét vakarja, vagyis gondolkodik. És ha barlangba mennénk lakni közösen, jobb buli nem kell sosem. Jaj, Emil, térj már észre, hé! Fél barlang sincs errefelé. Tudod jól, hogy a denevérek ráadásul éjszaka élnek. Emil azon rád dörzsöli, erősen unyorog, vagyis gondolkodik, vacak dolog, barlang izé, jogos. Hogy legyen így okos? Az éjszakát könnyű megoldani, csak le kell a villanyt oltani, spalettákat megbezárni, függönybe húz, jöhet bármi, minek a fény, sötétben élni tök poén. No de Emil, a nagy sötétben neki megyünk mindennek szépen, ráadásul a denevér egere teszik, csupa vér. Emil morcosan néz, ez nem ér, egered, dehogy eszik a denevér. Ez köztudott, hanem szúnyogot, elég egy lámpakapcsolás, szúnyogokkal telik meg a lakás, úgyhogy aztán a denevér ehet, amennyi belefér. No de ha a lámpák égnek, fújhatjuk majd a sötétet. Emil már ideges, valami jó választ keres, de nem talál, rettenetes, felesleges vitatkozni. A fejedből radírozz ki az egészet. Ja, hogy miért? Mert senki sem tart denevért. A földön egyetlen gyereknek egy szülő sem engedett meg még ilyesmit. Pont és passz, ha nem tetszik, duzzoghatsz. Emil morcosan néz újra, begubózik, duzzog, fújtat. Oké, rendben, megértette. Fütyül a denevérekre, le van ejtve. Neki annál sokkal jobb ötlete van már. Sokkal-sokkal jobb ötlete. Köszönöm szépen, nagyon ügyes volt, mert is, ha jól megtanultam az első osztályra számolni, megtanultam? Akkor a 20-as szám. Én voltam a 20-as. Te voltál? Én voltam a 20-as. Akkor jön. 21-es? Van. Van. Jó, köszönjük. Akkor Lórika, lehet, hogy te vagy az utolsó vers elő? Van még valaki, akinek nem sikerült elmondani a verset? Van még itt köztünk? Jó. Akkor kérlek. Szó. Lórika, Lóra vagyok. Nagy Bandó András, jönnek a rokonok, csak jönnek, jönnek a rokonok, egyik éri a másikat, én ilyenkor arcon csókolok, nagy néniket és bácsikat, csak jönnek, jönnek a rokonok, kosarunk mélyen pár banán, de narancsot emnék én, konok, mi történne, ha mondanám? Csak jönnek, jönnek a rokonok. E kontyos néni rám hajol, a pacsuli szaktól álljunk. Én jobbra léznék, ő balra fog. Csak jönnek, jönnek a rokonok, olvad csoki a zsebünkben, egy néni kérdezget, hogy vagyok, mit is mondhatnék ezügyben. Csak jönnek, jönnek a rokonok, mindenki csöndre intenek, hogy elmondhassák, mit rég tudok,
De majd van egy kisgyerek, már mennek a rokonok, végre enyém a kiszobám, de porszívózni én nem fogok, megcsinálja a jó anyám. Köszönjük szépen nektek, igazán nagyon kedves verseket, ugye, hogy milyen jól szórakoztunk? Hát tudjuk, ti izgultatok, mi meg rettenetesen jól szórakoztunk, úgyhogy köszönjük szépen, nagyon biztos szövegtudásról tanúskodtatok, tehát jól megtanultátok a verseket, nagyon sokan, nagyon jó, nagyon vicces, humoros, mai költőktől származó verseket is hoztatok, köszönjük szépen nektek, bearanyoztátok a délutánunkat. Én arra kérlek benneteket, hogy odakint a napfürdőt megrendeltem, bearanyozza ezt a gyönyörű kertet, hogy sétáljatok egyet, és 3 óra 20 percre gyertek ide vissza lépni. Oké, okay. Jó? Engedjétek meg, hogy először egy emléklapot hoztak neked gyorsan szét, ennek a vers ünnepnek az emlékére. Ő is nagyon-nagyon-nagyon büszkék voltunk rátok. Nagyon köszönjük Tanítónének, óvónének, rajtának. De jó, és akkor... Rossz enyém is! Ja, de jó, hogy nagyon jó, mondtam, nem nekem kéne csinálni. Jó, akkor... Puszta Jádám! Tehát a napnak az emlékére szeretnék a tanítónak mindenkit megnyomatni. Nincsen? Ádám, gratulálunk nektek, vagy neked, nagyon szépen verseltél, köszönjük szépen. Rézsó Mártin Miklós. Maradjon tulajdonképpen Miklós, jó? Mindenki kap egy emléklapot, még ne falkuláljátok sem erre, jó? Takács Zalán. Köszönjük szépen, nagyon ügyes voltál bár. Bajjon Lara. Vékony Vivien Virág. Milyen jó, hogy megtanultatok már olvasni, ugye? Nagy Patrik. Köszönjük, maradj minden, amíg jól van. Köszönjük szépen, nagyon szép verset hoztál te is. Nagy Kristóf. Nagy Emese Dorottya. Köszönjük szépen. Nagy Boton. Van a tesó is. Kántor Hanna. Gratulálok neked is gyönyörűen verseltél. Hegyi Szabó Blanka. Köszönjük szépen. Hajdú Zsófia. Köszönjük neked is. Gonda Nóra. Köszönjük neked is ezt a szép versikét. Fodor Nimród. A bába fogunk találkozni. Fehér Hédi. Kezdjét bizonyánk lesz Nimród, mint Hédinek, jó? Dobra Fanni. Köszönjük szépen, ügyes voltál nagyon. Borók Boglárka. Bokor Hanna. Bíró Panna, Panni. Panna. Köszönjük szépen! Még egyszer én szívből gratulálok nektek, és felkérem a zsűrit, ússza meg döntését veletek. Kedves gyerekek, kedves szülők és felkészítő tanárok, nagyon örülünk neki, hogy ilyen gazdag műsorra jöttek elő, hiszen a gyerekek nagyon sokat tanulhatnak a versekből, és nagyon sokat tanulhatnak abból is, hogy hogyan kell ide kiállni, hogyan kell egy-egy verset elmondani. Ez mind olyan, amely a személyiségüket fejleszti. Mi Kati nénivel és Anyitka nénivel élvezettel hallgattuk azt, hogy milyen gyönyörűen megtanultátok a verseket, milyen szépen mondtátok el. Köszönjük szépen nektek azt, hogy ilyen szép élményt adtatok nekünk. Nekünk nagyon jó volt ez a délután, mert ilyen szép, kedves arcokat, ilyen kedves, bátor gyerekeket, akik ilyen szépen mondanak verset, azt öröm hallgatni. És ettől mi is nagyon boldogok lettünk, és köszönjük szépen nektek ezt a szép élményt. És a sok-sok kisgyerek közül azért voltak olyanok is, akik kiemelkedően szépen teljesítettek a mai napon,
És a verset, amit elhoztak nekünk, azt olyan szépen mondták el, hogy a többiek is élvezettel hallgathatták, és ők is gyönyörködhettek benne. Így aztán úgy döntöttünk Kati nénivel és Edithke nénivel, hogy külön díjat is fogunk adni, és a külön díjat Nagy Kristófé. A következő már a helyezettek lesznek. Egy szép kislány az, aki a következőt fogja kapni, Dobra Fanni. És nagyon ügyesen mondta a verset, ezt a szép kis könyvet adjuk neked ajándékba, fogadj sok szeretettel. Aztán utána folytatjuk tovább, és nézzük, hogy ki lesz a második helyezett. Hát a második helyezett nem lett más, mint Fodor Nimród. Tessék, fogad sok szeretettel. Ez egy pöttyös panna, jó? Pöttyös panna. És utána pedig most jön az első helyezett. Hát az első helyezettet mind a hárman csodálkozó szemekkel és fülekkel hallgattuk, és ez nem más, mint Nagy Botond. De én azt hiszem, hogy egy nagy nap tapsot mindenki megérdemel. Tapsoljuk meg! Gratulálunk nektek, és jövőre találkozunk már egy nyelvfőjét, hiszen már akkor második osztályosok lesztek. És kívánom nektek azt, hogy akkor is választottok magatoknak valami olyan jó verset, amivel meg tudtok bennünket ajándékozni. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy itt voltatok. És további szép napot kívánunk nektek, anyukátokkal, apukátokkal és a tanítótokkal együtt. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek, viszontlátásra, szerintem!